Hungary's most popular news site, index.hu. Hungary's Prime Minister Viktor Orban, who once branded it a fake news factory. Index was the last one standing. Editor-in-chief was fired. 20 éve az újságírás, és még pontosabban maga az Index volt az életem. Most ez micsoda, ha így megkérdeznél? Index utolsó napi videó. Az Index az több volt mindig, mint egy munkahely, meg mint egy újság, az egy család volt, meg egy közösség. Azt szeretnénk, hogyha Dózsa Szabolcs lenne az Index főszerkesztője újra. És más nem működik? Ki a nagy kivégző ebben a történetben? Hát ebben a történetben, ha nagyon felülre akarunk tekinteni, akkor Orbán Viktor. Orbán győzött. Saját céljaira írt törvényekkel, gazdasági nyomással, a cégek élére helyezett strómanokkal uralta le Magyarországot. Ez biztos, hogy valami nagyon klassz dolognak vége van. Lesz másik, van már másik. Lesz másik. Van másik. Iszonyat jó újságot kell csinálni, egy olyan újságot kell csinálni, ami megkerülhetetlen. Kis fekete zsákomba belerakom a telefont, lehallgatás biztos. For me, it's a strange thing to see that in a European member state, you are forced to establish media in a secret way. Telex a neve, és hogy jó lesz. Soha Magyarországon nem volt ekkora újság, ami pusztán adománygyűjtésből fenntartaná magát, és mi ezt megcsináltuk.